Sok szeretettel köszöntöm a sajtó megjelent munkatársait, mai sajtótájékoztatón témája, a Mi Hazánk mozgalom szerint igenis szükség van Balassagyarmaton és vasútra. A minap a megyei közgyűlés fideszes alelnöke Barna János tette közé Facebook oldalán, miszerint szerinte nincsen szükség Balassagyarmaton a vasútra. Ezzel ellentétben a Mi Hazánk mozgalom megyei képviselőjeként én úgy gondolom, hogy igenis van szükség nem csak Balassagyarmaton, hanem egész Nógrád megyén, a még meglévő vasutakra, ugyanis a baloldali kormányok alatt már a KK-Polna kis Serenyei vonalat, illetve a Diósnyi-Romhányi vonalat bezárták, akkor a Fidesznek volt pont a legtöbb problémája ezzel, és ő hallotta leginkább a hangját. Erre most ezt a munkát fejezné be a jelenlegi fideszes kormány is. Mi úgy gondoljuk, és a szlogenünk is erről szól, se Orbán, se Gyurcsány, mint látjuk módszereiben, igencsak hasonlít a két kormány egymáshoz, ha a vasút politikáját nézzük. Mi semmiképpen nem leépíteni, hanem felfejleszteni szeretnénk ezt a vasutat, hiszen egy olyan megyének vagyunk a lakosai, egy olyan megyének vagyunk a tisztségviselői, amely 40%-ában erdősül, kifejezetten gazdag történelmi, kulturális, népi építészeti értékekkel bírunk, és úgy gondoljuk, jó magam úgy gondolom, hogy az agglomerációt, illetve a főváros azt a közel 2,5-3 millió embert kell tudunk megszólítani, hiszen elérhető karnyújtási távolságú, és ezt egy mindenképpen még egyszer leszeretném szögezni, fejleszteni, nem pedig leépíteni szükségeltetik. Jól példázza egyébként, hogy az elmúlt 40 évben szinte semmit nem fejlesztettek Nógrád megyében a vasút területén, ha ugyanazon az elavult és egyre leromló állapotú pályán közlekednek ezek az elavult járművek, így természetesen a személyforgalomnak a száma sem igen kimagasló, és mint tudjuk, a személyszállítás önmagában nem egy nyereséges üzletág, éppen ezért kéne komolyabb pályafejlesztésekkel a teherforgalmat újra a megyébe visszavonzani, és azokat a lengyel-szlovák gazdasági köröket, érdeklődőket kéne tudni megszólítani, akik szeretnék használni az Ipoly-völgyi pályaszakaszt. Ezért mi úgy gondoljuk, hogy a 100 éve Trianon miatt ejtett sebet az Ipoly-völgyén pont a vasút lenne hivatott összekapcsolni és visszaállítani, ugyanis ennek nem csak gazdasági, hanem társadalmi szerepe is van. Ugyanis kis határforgalmi közlekedés már többször újraindították, többször próbálták életre hívni, még működött is, de ilyen okok miatt valamiért mindig szüneteltették. A felvidéki, azaz ma szlovákiai vasút, az sokkal nagyobb hatékonysággal működik, teherforgalom egy része is, Ipoly-Tarnóc és Nógrád-Szekál között magyar vonalon, magyar pályaszakaszon történik. Éppen ezért a Mi Hazánk mozgalomnak eltökélt célja, hogy nem csak Balassagyarmaton, nem csak Nógrád megyében, hanem az egész országban fejleszti ezeket a mellékvonalakat, és megpróbálja egy olyan szintre hozni, amely a környék lakosságának a komfortját eléri, és a közlekedés minél hatékonyabbá, minél biztonságosabbá és kényelmesebbé teszi. Jó például az a szintén, hogy a Nógrád megyéjét nem érdemelnek többet a vasút terén sem ezek szerint, hiszen a Ímásútól kézi járműveket a múlt héten Szolnokhoz szállították, helyettük ugyanilyen 40 éves technikákat hoztak vissza, csak már klíma nélkül. Úgy gondoljuk, hogy ha már a két járműkat nem is változik, a pályát mindenképpen szükséges lenne egy olyan szintre felújítani, hogy biciklivel ne lehessen nagyon vászra érni, mint most, hogy alkatról vonattal. Éppen ezért a megyei közgyűlésbe is és országos szinten is a vasút fejlesztés elkötelezett hívei leszünk. Köszönöm szépen a figyelmet, a további kérdésekre pedig szívesen válaszolok.